Itt vagyunk az erdő közepén, nem tudjuk, hogy hol vagyunk, eltévedtünk. Jézusom, mi lesz most, Fanni, mi lesz? Meghalunk! Most kérem, mondja meg, hol vagyunk, eltévedtünk, most mi lesz? Tudom, vagyis nem tudom. Úristen, mi lesz? Jézus, kérem, nyilatkozzon, eltévedtünk, mi lesz most velünk? Nem találunk haza, és egy őrült családdal csapkod minket. Meghalunk! Nem el Zsolt, légy szíves! Meghalunk! Maguk mit gondolnak, mi lesz velünk? Nem találjuk a helyes utat. Szerintem egyszerű. Itt kell éjszakázunk, mohát kell ennünk, és akinél... Meghalunk! És holnapra elérjük azt a tornyot, ahonnan jön a térerő, és akkor felhívunk egy mentőhelikopteres egységet, és holnap megmentenek. Addig is itt kell aludnunk, az alatt a fal alatt. Itt a szerelmes pár! Valahol ott kell aludnunk valóban, különben azonnal végünk lesz. Úr, te jó ég, te jó ég, te jó ég! Mindjárt megkérdezzük az egyik túravezetőt, hogy mit gondol az esetről. Zsuzsa néni, mi lesz velünk? Eltévedtünk, meghalunk? Hát azért azt nem, de lehet, hogy itt alszunk az erdőben. Jó, persze, az jó lenne. Nálam nincs, a másik táskában van. Meghalok! Az egyik őrült ott ül, és elmélkedik, hogy hol lehet a helyes út, de nem. Meghalni mit izéltek? Nem fogunk meg. Nyugi más, csak ilyen... Jó. Ott jön a felmentősereg! Itt van a videó, more! Nézzük meg most! Gyerekek!